Sziasztok! Az e-heti kísérletünkben a sejtek membránjának legfontosabb alkotóelemeivel, a lipidekkel foglalkozunk. Én Pongor Csaba vagyok, és ez itt a Pázmánytudatot csatornája. Gyertek! A kísérlethez nem lesz másra szükség, csak 2 befőttes üvegre, olajra, vízre, egy kis mustárra, opcionálisan egy kis ételfestékre, ha színesebbé szeretnénk tenni. Vegyük a 2 befőttes üveget, mind a 2-be tegyünk vizet, illetve olajat, és cseppentsünk bele egy kis ételfestéket, ha akarjuk. Szépen 2 fázis alakul ki, ugye az olaj az taszítja a vizet, és emiatt 2 külön rétegbe fognak elhelyezkedni, és az egyik befőttes üveghez tegyünk egy kis mustárt, és jól rázzuk fel a 2 befőttes üveget. Látható, hogy mindkettő tartalma opálos lett, szépen tegyük le, és várjunk. Látszik, hogy az egyik esetén a 2 fázis jóval gyorsabban alakul vissza. Ezen a héten is lesz nyereményjáték, minél többen válaszoljatok, próbáljátok ki a kísérleteket otthon is, a nyereményjátékunk részleteit pedig a leírásban megtaláljátok. Az egyik kérdés az lesz, hogy mi okozza a 2 befőttes üveg közötti különbséget, milyen folyamat. A második kérdésem pedig az lenne, hogy milyen más konyhai anyagokkal lehetne hasonlót elérni, és itt gondoljatok a salátaöntetekre.